Mi történt a bélszínemmel? Kopogni nem szoktál? Személyesen rendeltem meg. Elküldetted Carmillának? Nem volt kifizetve. Szia! Éppen olyan, mint te. Makalától egyetlen gént sem örökölt. Minden alkalmat megragadsz, hogy belerúgj Bobbyba. Paranoiás vagy, Janice. Csak azt mondtam, hogy rád hasonlít. Tudom, hogy minket hibáztatsz azért, hogy Junior lepuffantott. Emiatt sajnos csak magamat hibáztathatom. Szóval sajnos. Mégiscsak szeretnél valakit hibáztatni. Csak magamat hibáztathatom. Vagyis nem hibáztatsz miatta? Akkor mi a szent szarbajod van velem? Jen, a gyerek! Ha valaki elveszi a főnök testvérét, annak nyitva áll az út felfelé. Te viszont a nyakunkon tartod a lábadat. Miattam büntetett Bobbyt, azért, mert én vagyok a felesége. Állj már le, Jen! Az ő korában miért nem lett még kapitány? Ó, szóval ennek köszönhetem a látogatásodat. A világon mindent megtesz, érted? És mit kap cserébe? Állandóan kiröhögitek! A súlya miatt, a vasútmodellezés miatt. Felnőttként vonatozni! Milyen? Na, bezzeg, nem gond! Ne említsd őket egy napon! Domenica! Vigyázz a játékaidra. Nem tudom, mi az oka. Miért vagy rám dühös? Miért gyűlölsz engem? A húgod vagyok! Nyilván nem vagyok tökéletes. Nem tudom, hogy idegesítem az embereket. Olyan rettenetes volt, amikor a kórházban feküdtél. Imádkoztam az életedért. Végig melletted voltam. Tudom, Janice. Hálás is voltam érte. De mindketten tudjuk. Mindegy, mennyi segítséget nyújtok nektek. Te mindig a nyakamra fogsz járni, nyavajogni. Ó, Istenem! Csak a DNS-ünk tart össze minket, semmi más.